Egy koncentrációs táborban, ahonnan a halál volt az egyetlen kiút. Arról álmodoztunk, hogyan tudnánk megszökni innen. A halálra ítéltek megtalálták a reményt. Megölünk annyi németet, amennyit csak bírunk. Véghez vitték az elképzelhetetlen, Davai! és megszöktek. Gyűlöltük őket, és készek voltunk végezni velük. Szinte hihetetlen, hogy a németek mit tettek velünk. Egy kevéssé ismert történet, amit a németek megpróbáltak örökre eltemetni, ám a túlélők eltökéltek, hogy megőrzik Sobibor emlékét, és ezért még egyszer utoljára visszatérnek a pokolba. Szökés a náci haláltáborból. Lengyelországban több százan gyülekeznek, hogy megemlékezzenek a sobibori nagyszökés 70. évfordulójáról. Toivi Blatt csaknem 10 000 kilométert utazott Kaliforniából a rendezvényre. Az igazi nevem Thomas Blatt, ami jiddisül úgy hangzik, Toivi Blatt. Egy kis faluban, Izbicában születtem, Lengyelországban. Most körülbelül 86 éves lehetek. Itt balra kanyarodunk, és nem sokára ott vagyunk, Sobiborban. Itt kell bekanyarodni. A szüleimet, az egész családomat a sobibori gázkamrába szállították. 1943. áprilisa. Emlékszem, hogy teherautón utaztunk a családommal, az öcsémmel, anyámmal és apámmal. Anyám tanult asszony volt. Tanárnő. Nagyon jó ember. Az öcsém alig 7 éves volt. Közel laktunk Sobiborhoz, úgyhogy jól tudtuk, mi vár ott a zsidókra. Howard Tuck történész már 20 éve jár vissza Sobiborba, és sok túlélővel volt alkalma elbeszélgetni. Heinrich Himmler, az SS parancsnoka komoly feladatot kapott. Hitler utasításának megfelelően ki kellett írtania a lengyelországi zsidókat, aminek meg kellett találnia a módját. A megoldást a Kelet-Lengyelországban felállított megsemmisítő táborok jelentették, amelyeknek az elsődleges célja a zsidók kiírtása volt. Mire Toivi családja megérkezett, az SS-nek már működő rendszere volt arra, hogy a foglyokat az érkezésük után alig 1 órán belül elirányítsák, elgázosítsák, majd elégessék. Emlékszem egy táblára, amin az állt. SS Sonderkommando, vagyis SS munkacsapat. És arra gondoltam, Istenem, mi várhat itt ránk? Állt ott egy zöld színű ház is. Még mindig áll. 1943-ban ez a sobibori SS kommandant háza volt. Nem hittem volna, hogy egyszer pontosan itt állok majd, ahonnan a táborparancsnok, Reichleitner nézett ki az ablakon, oda, ahol én és a családom vártuk a sorsunk. Karl Frenzel azt kiabálta, hogy nők és gyerekek az egyik oldalra, férfiak a másikra. Siessenek, kérem! Karl Frenzer, SS törzsőrmester, a sobibori kényszermunkások parancsnoka. Akkor anyám mellett álltam.
De ösztönösen éreztem, hogy a férfiak között több esélyem lesz. Úgyhogy elbúcsúztam anyámtól, és átmentem apámhoz a másik oldalra. Öcsém pedig, aki apám oldalán állt, átjött anyámhoz. Félúton elmentünk egymás mellett. Mindenkinél jobban szerettem az öcsémet. Miért nem húztam magammal? Gyere velem! Aki ért valamilyen mesterséghez, lépjen ki! Az SS-nek kényszermunkásokra van szüksége a tábor működtetéséhez. Néhány szakmunkást megkímélnek, a többiekre gázkamra vár. És te? A szemembe nézett, én pedig Istent kértem, hogy segítsen. Lépj ki! Állj oda! A többieknek irány a 3-as láger. Ez az utolsó emlékem a szüleimről, ahogy ott állnak ezen az úton. Pontosan ott álltak. A náci hadművelet hatalmas léptékű. Nap-nap után ezrével özönlenek a zsidó foglyok Sobiborba, a többségük vonattal. Szinte minden nap akár 60 zsidókkal teli marhavagon is befutott ide. Különböző lengyel falvakból és városokból, majd később már Hollandiából, sőt, olyan messziről is, mint Párizs. A 84 éves sobibori túlélő Filip Bialovic jól emlékszik a vonatokra. 1943-ban a nácik hordárnak használták. Egész családjából csak őt és testvérét Szimmát hagyták életben. ...70 évvel később most ide utazott New Yorkból, hogy még egyszer utoljára lássa Sobibort. Ide érkeztünk meg Sobiborba, a családtagjaimmal együtt. Ide futottak be a vonatok minden nap, 2-3 ezer emberrel. Engem más fiúkkal együtt hordárnak osztottak be, hogy segítsek nehéz csomagokat pakolni. Ezért az utasok közül volt, aki borravalót adott. A szívem majd megszakadt, mert tudtam, mi vár rájuk, hogy fél órán belül csak hamu marad utánuk. Ahhoz, hogy ilyen nagy embertömeget irányítani lehessen, fontos volt, hogy a foglyok nyugodtak maradjanak. A lélektani hadviselésben is jártas SS katonáknak sikerült elhitetniük a foglyokkal, hogy csupán az áttelepítésük zajlik. Érkezéskor valcár szólt a hangos bemondókból. Egy német katona pedig rövid beszédet intézett hozzájuk. Willkommen, meine Damen und Herren und Kinder! Elnézésüket kérem az utazás során elszenvedett kényelmetlenségekért. Hamarosan a lakóhelyükre kísérik önöket, ahol megpihenhetnek. Javaslom, hogy először is vegyenek ezekből a képeslapokból, és írják meg a szeretteiknek Hollandiába, hogy épségben megérkeztek. Itt mindenkinek dolgoznia kell, és az egészségük fontos a számunkra. Mivel néhány másik táborban tífuszjárvány ütötte fel a fejét, ezért mindenek előtt zuhanyozni kell menniük.
Sobiborban és sok más koncentrációs táborban is a megtévesztés volt a lényeg. Pedig Sobibor egyetlen célja az volt, hogy halálgyárként működjön. A túlélők rabszolgasorsra ítéltetnek, arra kényszerülve, hogy elvégezzék a nácik helyett a piszkos munkát. 600 fogvatartott vágja a fát a krematóriumokhoz, égeti a személyes tárgyakat, és szortírozza a lopott ékszerek és ruhák óriási halmait. Azokra, akik megbetegszenek vagy nem dolgoznak elég keményen, a halál vár. Brantford, Egyesült Államok. Selma Engel alig 20 éves volt, amikor megérkezett Sobiborba. A családtagjait már korábban Auschwitzba deportálták. Én már nagyon öreg vagyok. 91,5 éves. 1922-ben születtem Hollandiában. Én voltam az egyetlen lány 4 gyerek közül, és a legfiatalabb. Beteg lettem, tífuszos voltam, nagyon rossz állapotban, de betegen is dolgoznunk kellett. Ha nem akartunk gázkamrába kerülni. A betegek most azonnal kifelé, gyerünk már! Raus, Judenpack! Schneller! Franzel volt az egyik legrettegettebb SS a táborban. Kegyetlen, agyafúrt, igazi szörnyeteg. Te! Beteg vagy? Hadd nézzelek. Nem. Ma még nem. Los! A gyilkolás mit sem jelentett. Ha valakit lelőttek, az semmi volt. A foglyok többsége elfogadja, hogy Sobiborban fog meghalni, és hogy a szökés lehetetlenség. A tábort körülbelül 20 SS katona uralja, akik több mint 100 ukrán őrt irányítanak a kerítéseknél és az őrtornyokban. Miután megérkeztem, azonnal a kiutat kezdtem keresni. Arról álmodoztam, hogyan tudnék megszökni. De nem nagyon volt rá mód. Minden nap megvertek és megaláztak minket. Nem volt bátorságunk a szökéshez. A foglyok a halál torkában is dacolnak a németekkel, úgy, hogy ameddig csak lehet, életben maradnak. Meglepő lehet, de a foglyok, annak ellenére, hogy egy halálgyárban raboskodtak, legalább megpróbáltak személyes kapcsolatokat kialakítani. Történetek szólnak arról, hogy olykor még táncoltak is az őrök háta mögött. Selma szerelmes lesz egy lengyel fogolyba, akit Chaim Engelnek hívnak. Csodálatos volt. Még soha nem szeretett engem férfi úgy, ahogy ő. De azt sosem reméltük, hogy valaha is kijutunk onnan. Soha. Tudtam, hogy elvesztünk, hogy ez a vég. Csak abban reménykedhetnek, hogy amíg az SS-nek az ő kezük munkájára is szüksége van, addig életben hagyják őket. Ám ekkor valami kulcsfontosságú történik. Egy vonat érkezik be ide a sobibori állomásra a marhavagonokban olyan foglyokkal, akik ezidáig a németeknek dolgoztak, a valamivel távolabb fekvő Belzekben. Elgázosítás helyett ott a peronon agyonlövik őket. És ha az egyik áldozat által írt feljegyzés igaz, hamarosan a sobibori foglyok munkájára se lesz szükség többé. A belzeki munkások holttesteit a sobibori krematóriumokban hamvasztják el. Ám a feljegyzés, amit egyikük írt, megmenekül a lángoktól. Leon, ezt el kell olvasnod. És egyenesen a lengyel zsidók vezetőjének, Leon Feldhandlernek a kezébe kerül.
Mindannyian belzeki foglyok vagyunk. A németek velünk záratták le a tábort. Azt mondták nekünk, hogy egy másik munkatáborba szállítanak át. De most itt vagyunk, Szobiborban, és tudjuk, hogy a halál vár ránk. Titeket is meg fognak ölni. Ne hagyjátok magatokat becsapni, mint mi. Álljatok bosszút. Ha megszabadulnak a belzeki foglyoktól, és bezárják a tábort, akkor mi vagyunk a következők. Tudják, hogy Sobibor a következő állomás, és hogy mindnyájukat itt fogják lemészárolni. Ez az elsődleges ok, amiért a szökés mellett döntenek. Rémhírek járják körbe a tábort, köztük az egyik ukrán őrtől származó információ, miszerint már ki is tűzték Sobibor felszámolásának időpontját 1943. október 15-ére. Ha meg akarja menteni az övéit, Feldhandler jól tudja, olyasmire kell vállalkoznia, ami eddig még senkinek sem sikerült. Megtervezni egy sikeres szökést egy náci haláltáborból. Sobiborban néhányan már megpróbálták, katasztrofális eredménnyel. Néhány fogolytársuk a fahordásra kijelöltek közül szökést kísérelt meg. Milyen kárt. Sajnos muszáj vagyok emlékeztetni önöket arra, hogy az ilyesmi itt elfogadhatatlan. A bűnösökkel együtt minden munkacsoport 10. tagját is ki fogjuk végezni. Egy. Tíz. 12 foglyot visznek el kivégzésre. A legnagyobb visszatartó erő a tudat volt, hogyha én megszököm, azért valaki másnak kell majd megfizetnie. Mérgezzük meg a katonákat? Vagy ássunk alagutat a konyhából? Nem. Egy alagutat könnyen felfedeznének. És csak néhányunkat tudnánk rajta kijuttatni. És tudjuk, hogy mit tesz az SS, ha néhány fogoly megszökik. Nehéz helyzetben van, mivel a foglyok között nincs katonaember, aki tudná, hogyan kell egy ilyen műveletet megtervezni. Kell, hogy legyen megoldás. De Leon, az emberek túlságosan legyengültek, és félnek. Akkor is kell lennie megoldásnak. Mindig van megoldás. Nem tudtuk, hogy kell harcolni, sosem fogtunk fegyvert. Ám ekkor újabb csoda történt. 1943. szeptember 23-a. A csoda egy orosz hadifoglyokkal megrakott szállítmány formájában érkezik. Az ellenséges katonákat hadifogolytáborokba szokták küldeni. Ezek az oroszok azonban zsidók, akiket egyenesen a haláltáborokba irányítanak. Néhányukat azonban életben hagyják, hogy segédkezzenek a németeknek egy új építési munkában. A németek ezzel hatalmas hibát követtek el. A nevem Semyon Rosenfeld. Jelenleg Izraelben élek. 1943. szeptemberében érkeztünk meg Szobiborba. Előtte számos csatában harcoltunk a nácik ellen. Sokan elestek közülünk, a legtöbben fiatalon. A táborban a parancsnokunkra
Pecserszky hadnagy úrra bíztuk magunkat. Felállni! Azt mondtam, felállni! Jól figyeljenek rám. Keményen fognak dolgozni. Ha csak nem akarnak csatlakozni az elvtársaikhoz a 3-as lágerben. Maga. Mi a neve? Alexander Aronovics Pecserszky hadnagy. Herr Kapitán. Pecserszky fény volt az éjszakában, akit nem törtek meg a németek, aki továbbra is dacolt velük. Vigyék őket a barakokba! Magas volt és jóképű. A jóképű férfiak mindig bátrak is. Pecserszky olyas valaki, akire a foglyok felnézhetnek, tudva, hogy ha valaki képes kihozni őket innen, akkor az csak is ő lehet. Napokkal az oroszok megérkezése után Feldhandler szervez egy megbeszélést. Ön lenne Pecserszky? Привет. Привет. Információnk van arról, hogy a németek mindannyiunkkal végezni akarnak. Mindannyiunkkal. A napját is kitűzték október 15-ére. És mit javasol? Hogy törjünk ki. Mármint ön és a barátai, meg én és az embereim. Az egész tábornak egyszerre kell. Az hány embert jelent? 600. Yes. Így van. A korábbi szökési kísérletek miatt jól tudják, hogy ha 1-2 főnyi próbálkozásról van szó, a németek bosszút állnak. Ezért ragaszkodik ahhoz, hogy tömeges szökést kell végrehajtaniuk. Megcsináljuk. Erről a megbeszélésről pedig egy szót se. Megértettétek? A Sobibori Szökési Bizottság katonai vezetőjévé a szovjet tisztet Alexander Pecserszkyt nevezik ki, aki válogatott embereivel neki is lát felmérni a haláltábor gyenge pontjait. Hamar kiderül, hogy az egész második világháború egyik legjobban őrzött fogolytáborában vannak, amelynek a biztonsági rendszereit maga az SS parancsnoka írta elő. Egy napon megjelent Himmler, hogy megtekintse a gázkamrát. Látni akarta működés közben. Volt egy apró ablak a gázkamra tetején. Azon keresztül nézte végig 100 holland lány halálát. Himmler a tábor néhány megmaradt biztonsági hiányosságát is felismerte. A tábor szemlézése után elrendelte a védelmi rendszerek megerősítését, ami részben még több szöges drótot jelentett. A legfontosabb viszont az aknamező volt, amit a tábor köré kellett telepíteniük a németeknek. Az egész második világháború során ez volt az egyetlen koncentrációs tábor, amelyet aknamezővel vettek körbe. Himmler valóságos erőddé építette át Sobibort. Ám miután jó néhány tervet számba vettek, Pecserszkyjék úgy érzik, mégis sikerült gyenge pontot találniuk. 1943. október 10-e. So why we're here? Miért vagyunk itt? Csak figyelj. Óramű pontossággal. Ezt nézd. Minden nap. Mint az óramű. Az SS tisztek minden nap ugyanabban az időpontban felkeresik a zsidó műhelyeket, hogy a legértékesebb tárgyakra rátegyék a kezüket. Ezen kívül bútorokat csináltatnak, és ruhákat varratnak maguknak. Nice. Szép! A szokásos igazításokat akarom rajta. Pecserszky a nácik kapzsiságát és pontosságát akarja ellenük fordítani, hogy így végezzen a tábor parancsnokságával. Erre felej.
Egy csatában kiket vesz először célba az ellenség? A tiszteket. Ha őket megöljük, a katonáik vezető nélkül maradnak. Tehát délután 4 és 5 óra között annyi németet ölünk meg, amennyit csak bírunk. A kommandantot, Wagnert, Frenzel, mindnyájukat. Az SS legényeket becsaljuk a Schusterhez csizmákat próbálni, vagy szép kabátokat a Szabóhoz. A kapzsiságuk lépre viszi őket. Az elektromos és telefonvezetékeket elvágjuk, hogy ne tudjanak segítséget hívni, és több időnk legyen a szökésre. Ha minden a terv szerint alakul, a foglyok az egyes láger udvarán gyülekeznek. Aztán átmászunk a kerítésen, és mindenki mentse a saját irányát. Azt tervezik, hogy egy időben becsalják az őröket az épületekbe, ahol végeznek velük, hogy a németek képtelenek legyenek szervezett módon fellépni az ezt követő kitöréssel szemben. A zsidó foglyok által irányított műhelyekben villámgyorsan baltákat és késeket készítenek. Végre kell hajtaniuk a szökést október 15-e, a tábor tervezett felszámolásának állítólagos napja előtt. Napokon belül minden készen áll. A kitörést 1943. október 13-ára időzítik, ám aznap valami keresztül húzza a számításaikat. Leon! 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 Németek! Milyen németek? Rengetegen! Hol? Erre, gyorsan! És a Sobibori peronra befut egy szerelvény, tömve német őrkatonákkal. Peczerszky és Feldhandler azonnal arra gondolnak, hogy nem jól tudták az időpontot, és hogy a német katonák azért jöttek, hogy végrehajtsák a tábor felszámolását. Feldhandler elhalasztja a szökést, amíg ki tudja deríteni, hogy pontosan miért érkeztek a német katonák. Egész nap tűkön ülve várja, hogy mi fog történni. Ám semmi nem utal arra, hogy tömeges kivégzésre készülődnének. A német katonák felhőtlenül mulatoznak. Kiderült, hogy szórakozni jöttek, hogy igyanak és táncoljanak. Miután a katonák éjjel távoznak, a foglyok szájról szájra adják, hogy a kitörést másnap fogják megkísérelni. 1943. október 14-e. Tizennegyedikén a foglyok megszokott munkáikat végzik. A többségüknek fogalma sincs arról, hogy mi fog nem sokára történni a táborban. Néhányan azonban, köztük Toivi is, már számolják a támadásig hátralévő órákat. Jól tudtam, hogy ezen a napon, október 14-én fog eldőlni a sorsuk. Azt hittem, az lesz az életem utolsó napja. De hát odabent amúgy is halálra voltam ítélve. Peczerszky az asztalos műhelyben alakítja ki a parancsnoki központot. Amint beléptünk az asztalos műhelybe, Peczerszky félrehívott és mutatott nekem egy szekrényt. Frenzel egy szekrényt rendelt a feleségének. Ezt itt. Délután 4-re fog érte jönni. Mi pedig megöljük. Az asztalos műhely ablakából Peczerszky jól látja a többi műhelyt, ahol a foglyok németeket készülnek ölni. Frenzel nem az első a sorban. Itt jön. Pontban 4 órakor Neumann táborparancsnok helyettes belépett a Szabó műhelybe. Az időpontot a Szabóval beszéltem meg korábban, akivel egy ruhát csináltatott.
A parancsnok helyettes halott. Frenzel azonban, aki a legnagyobb veszélyt jelenti a tervre, szokatlanul sokat késik. Az én feladatom volt, hogy megöljem Frenzelt, de hiába vártam rá, nem jött el. Pár perccel később az ukrán őrök parancsnoka Grechac belép a Schuster műhelybe, hogy csizmát próbáljon. Az első gyilkosságokat sikerrel végrehajtották. Innen már nincs visszaút. A férfiak barakjában azonban egyiküknek inába száll a bátorsága. Az egyik fiúnak 2 német katonát kellett volna megölnie az SS adminisztrációs épületében. De a fiú megmakacsolta magát, mert nagyon félt. Haim azt mondta, majd ő megteszi. Tedd, amit tenned kell, de gyere vissza. Az adminisztrációs épület veszélyes célpont, tele őrökkel. Az egyik fogolynak kellett elvágnia a tábor és a szobibori állomás közötti egyetlen telefonvezetéket. A terv kulcsfontosságú része a telefonvonal elvágása, illetve a tábor áramellátásának kiiktatása. Életbevágó, hogy a németek ne tudjanak telefonon erősítést kérni, amivel leverhetik magát a tulajdonképpeni fogolylázadatást. Szerte a táborban a foglyok tovább gyilkolják a németeket. 2 németet öltek meg a Szabó műhelyben, 2 másikat pedig a Schusternél. 10 perc telt el azóta, hogy Haim elindult megölni a német tiszteket az adminisztrációs épületbe. Nem tudtam, hol lehet, ezért a nyomába indultam. Egyszer csak hirtelen egy üvöltést hallottam. Biztos voltam benne, hogy Haim az. Selma nem tudhatta, hogy az adminisztrációs épületből kihallatszó üvöltések szerelmétől, Haimtól származnak-e, vagy pedig a náciktól, akiket meg kellett ölnie. Jól vagy? Mit keresel itt? Istenem, vérzel! Mennyi vér? Semmi baj. Ez az ő vére, nem az enyém. Pecselszkij és orosz bajtársai kifutottak az időből. Délután 5 órakor névsorolvasás lesz, így nem várhatnak tovább Frenzelre. Ő volt az egyetlen német, aki nem jelent meg a megbeszélt időpontban. Valami sürgős feladatot kapott. Pecselszkij intett, mi pedig indultunk a névsorolvasásra. Most már mennünk kell. Igen. Megcsináltuk. Hányan? Azt hiszem 10 vagy 11-et. A parancsnoknak annyi. És Frenzel? Nem jött el. Nem baj. 11 az jó. 5 órára a foglyok mind összegyűlnek az udvaron. Mindenfelé megy a suskus. Szinte vibrál a levegő. Ám perceken belül nagy bajban lesznek.
Egy beszerző útról visszatérő SS tiszt az adminisztrációs épület mellé parkolja le járművét, nem messze tisztársa, Walter Riba holttestétől. Amint az első lövések eldördülnek, tudják, hogy a német őrök már is próbálják megakadályozni a szökésüket. Azonnal indulnunk kell. A vezetők ekkor szólaltak fel. Mindenki figyeljen ide! Testvéreim, ütött a sorsunk órája. A német őrök többségével végeztünk. Itt az idő, hogy fellázadjunk és megszökjünk. Ha meg kell halnunk, halljunk meg becsülettel. Ha pedig életben maradunk, mondjunk el a világnak mindent erről a helyről és az itt történtekről. Davai! Tudtuk, hogy sokan meg fognak halni. Senki nem kapott 100%-os garanciát. Emlékszem, hogy Istenhez imádkoztam, hogy segítsen életben maradni. Az emberek kétségbe esetten próbálnak átmászni a szöges drótkerítésen, vagy lyukakat tépni és vágni rajta. A hatalmas zűrzavarban eltart egy darabig, amíg a német őrök megértik, hogy mi is történik körülöttük. Ezután azonban a harc hamar egyoldalúvá válik. Lövedékek röpködtek a fejünk körül. A foglyok nagy bajban vannak. A terv szerint egyetlen SS parancsnoknak sem lett volna szabad életben maradnia, aki megszervezheti a válaszcsapást. Frenzel azonban nagyon is él. Megláttam Frencelt, aki már is lövöldözni kezdett. Káosz közepette a foglyoknak végre sikerül nyílást vágniuk a kerítésen. Ott volt előttem a kerítés. Mindenki próbált átmászni rajta, a nagy súlytól pedig összeomlott. Egyenesen én rá. Miközben még csak félig voltam kint rajta. Alig pár méterre a szabadságtól Toivi Blatt belegavajodik a szöges drótba. Az első néhány fogoly, akinek sikerül kijutnia a táborból, egyenesen ráfut az aknamezőre, és szanaszéjjel repül a robbanásokban. Toivi tehetetlenül nézi, ahogy az első menekülőket az aknák darabokra szaggatják. Ekkor arra gondoltam, hogy itt a vég. Halott ember vagyok. A sobibori halálos áldozatok száma egyre nő, ahogyan a menekülők alatt sorra robbannak az aknák. Tragikus áldozatuk azonban utat nyit az utánuk érkezőknek. Végül sikerült kibújnom a kabátomból. Emlékszem, hogy jó párszor elestem. Mindig azt hittem, hogy eltaláltak. Pedig nem. A haláltábor foglyai végig a kerítés mentén csapatokban rohannak az életükért. Sokukat éri utól a halál, több mint 200 férfinak és nőnek azonban sikerül átjutnia a kerítésen és az aknamezőkön. A szerencsésekről, akik eljutottak az erdőig, néhány leírásban azt olvashatjuk, hogy teljes békesség szállta meg őket, hiszen végre szabadnak érezhették magukat. Most már meghalhattam. Szabad ember voltam, ha csak egyetlen percre is, de nem számítottam arra, hogy túl fogom élni. Toivi, Filip, Selma és Haim szökevényekként bujdosnak Lengyelország és Ukrajna erdeiben, idegenek együttérzésére utalva, akik szállást és ételt adnak nekik.
A táborból kijutott 200 fogolyból a németek kereső csapatainak több mint 150-et sikerül elfogniuk. Hihetetlen módon azonban csaknem 50 embernek sikerül becsapnia a halált, és megélnie a háború végét, ami a legsikeresebb fogolyszökést jelenti a második világháborús náci haláltáborokból. Az SS számára azonban a sobibori szökés igen komoly csapást jelent. Az SS parancsnoka Heinrich Himmler tajtékzott, amikor hírét vette a szökésnek, és elrendelte a tábor azonnali és teljes megsemmisítését. Sobibort a földdel tették egyenlővé, a helyére pedig egy erdőt ültettek. A náciknak azonban nem sikerült eltüntetniük szörnyű bűneik valamennyi bizonyítékát. 70 évvel a hihetetlen szökés után az utolsó életben lévő tanúk közül néhányan még egyszer utoljára visszatértek Sobiborba, hogy emlékezzenek az áldozatokra. 250 000 ember vált semmivé. Tudósok, orvosok, mérnökök, akik egy jobb világot építhettek volna. A háború után Toivi Blatt megnősült, és 3 gyermeke is született. Jelenleg Kaliforniában él. De a mai napig nem szabadult meg a bűntudattól, hogy túlélte Sobibort. Eltökélte, hogy igazságot tesz saját és mások családjai számára, és egész életét annak szentelte, hogy elmondja a világnak Sobibor történetét, és elősegítse a megbékélést. 1983-ban ismét szembe került Karl Frentzellel, akit életfogytiglani börtönbüntetése első 16 évének letöltése után szabadon engedtek. Tétováztam, hogy menjek vagy ne menjek. Rossz érzésem volt, de mégis elmentem. Egyszerűen azért, mert nem akartam továbbvinni a gyűlöletet és a sérelmeket. És nem is vittem tovább. A háború után Filip Bialowicz először Németországba, majd végül New Yorkba költözött, ahol családot alapított és sikeres vállalkozásba kezdett. A mai napig sírok az emlékektől, amiket sose tudtam kitörölni a fejemből. Selmának és Háimnak a háború végéig sikerült elkerülnie a fogságba esést. Csak menekültünk és menekültünk, amíg el nem jutottunk Amerikába, ahol megálltunk. Összeházasodtak, 2 gyermekük született, és Connecticut államban telepedtek le. Nagyon közel álltunk egymáshoz, mindent együtt csináltunk, és jó életünk volt együtt. Ő volt az életem, ő volt a mindenem. Rettenetesen hiányzik. Semyon Rosenfeld egyike volt a néhány életben maradt szovjet katonának. A szökés vezetőjével, Sasha Pecserszkijjel együtt. 1963-ban megtaláltuk egymást, és attól kezdve 5 évente mindig találkoztunk. Jó barátok voltunk. Semyon 1944-ben visszatért a Vörös Hadseregbe, és a következő évben részt vett Berlin lerohanásában. A Reichstag falán, nem messze Hitler bunkerjától, dacos üzenetet hagyott azok emlékére, akik megszöktek Sobiborból, és azon ezrekére, akik örökre ott maradtak. A magyar változatot a National Geographic Channel megbízásából a Masterfilm Digital készítette.